Anyuszikák, senkit se bántanak, csak hadalmas répákat akarnak. Ezért a nyuszikák olyan nagyon ravaszák, kézelgéssel hadnak bizony rád. S ez komán csak így csoda. S ezért a nyuszikák senkit se bántanak, ó, ha nem figyelsz, akkor bizony elhagynak, és csak a pénzedért csókolnak. Van még remény. Hát köszönjük szépen ezt a hatalmas tapsot a kedves nagy érdemitől. Most egy kis szünetet tartanánk, de utána egy új dallal fejezzük be a koncertet. Sziasztok! Micsoda? Lukász pervez? De hát Leo és Luke csak csókolóztak a birodalom visszavágban. Nem volt csörömpölés. Csak csókolóztak, mi? Az, hogy testvérek már nem is számít. Ugyan már, Zolesz? A mai világon ez teljesen normális. A férfiak női ruhába járnak, a nők meg pasiként viselkednek. Tínédzserek pedig? Franc se tudja, milyen nyelvet beszélnek. Lukás csak látta a jövőt. Klónozás. Aha. Sugárpallos. Aha. Művégtagok. Vereves Pisti. Mi bajod vele? Vereves? Kareszkám, ebből a szemszögből még nem vizsgáltam a kérdést. Mert ezért vagyok én itt, hogy helyre ráncsom az eltévedt agyad. Lukász az én gurum, az én hősöm. Meglásd, a Star Wars előbb-utóbb tananyag lesz, még a galaktikus történelemben is. Nem utogass, nem vagy te Jedi. De? Még most sem. Szevasz, Tari! Csirkeláb! Szia, Zoli! Karesz, mit kértek? Szokásost. Abrakkal vagy anélkül? Tari, ezt már tudod. Igenis. És mi a szitu mostanában ott benn? Semmi extra, csak kiszolgálom az igényeket. Irigylünk is érted-e rendesen? Ne tedd, az unokogom megint átjött néhány napra. Az idegrág ilyenkor rosszabb, mint egy tornádó. Unokahúgod? Milyen unokahúgod? Nem is mondtad, hogy van unokahúgod? Egy perc és már itt sem vagyok. Kérlek. Pedig tudom, hogy valahová ide tettem. Micsodát az egyéniségetet? Bájos. A francba elnézést, bocs. Hallod? Ettől még a vakonnak is szemenő. Ja, hihetetlen, amit a mellük helyett hordanak. Formás, kerek, és úgy áll, mint a heggesztőpálca. Szilikony. Odébrebbenek. Talán fontos lehet. Igen, én vagyok. Másfajta szolgáltatás? De mégis mire gondol? Olajjal? Igen. Igen. Micsoda? Hogy hová dugja? Új, ez undorító. Nézze, hölgyem, én nyitott vagyok az új dolgokra, de nem ennyire. Igen? Igen, úgy jó lesz. Köszönöm. Nem, eszem ágában sincs új porszívót venni. Teljesen elégedett vagyok a sajátommal. Nem, nem szeretnék új készüléket. Ennyi. Köszönöm. Ez hihetetlen. Mi volt az? Téves hívás. Egy űrge meg akarta csumázni a capcarupámat. Mi? Mondom, capcarupa. Mi van? Telefonközpont lett a pubból. Ide tud be minden hívás. Szia, mackokám, hogy vagy? Nem, nem kerestem munkát. Minek nézel te engem, rabszolgának? Azt ígérted a múltkor, ha kell, akkor több állást vállalsz. Nem, nem, mackokám. Ha nekem dolgoznom kell, akkor nem lesz otthon babusgatás, oké? Okay? Nem, nem zsarollak. Ez egy szimpla érvelés, oké? Okay? Olvastam egy könyvben, hogy tisztelnem kell magam. Van egy jó hírem. Nem, nem főztem otthon. Viszont vettem magamnak egy tök jó rucit. Aha.
Hogy mennyibe került? Te pénzben méred a boldogságomat? Na azért. Jól van, papa Maci. Akkor otthon találkozunk. Ahogy mondtam, mint egy tornádó. Szippancs be! Ő az agyárnyékoló némber. Menjünk már arrébb. Tér vissza. Ez a nő ugyanolyan, mint a feleségem, csak ő azzal szokott zsarolni, hogy 2 hétig nem főz. Borzasztó! És ez a jobbik eset. Ha nagyon durca lesz, akkor 3 hétig nincs. Babrikálás. Babrikálás? Persze, hát érted. Activity, oké, kitalálom. Jó, oké. Hullámzó szumos. Hullámzó tömeg egy Elton John koncerten. Izomgörcs a fagyos télben. Na, reménytelen vagy. Mert rosszul mutogat. Egy frászt. Na mi az, ami neked átlagosan 2 percig tart? Ugyanaz, ami neked 8 percig, mert csak nálad 6 perc az activity. Szóval, azt mondod, ha rossz fát teszel a tűzre, az asszony nem engedi, hogy a termőföldjén szánts. De költői. Bizony. Tudod, a közel évesen mehetek a jó kis anyaföldbe. Nincs 20 perces séta a végén mámorító aratással, de még egy 2 perce bekukucskálok. Kis móka sincs. Hogy legalább nekem legyen jó. Hát ez van. Szánalmas! Mint egy kopasz pingvin. Nézd már! Ott van Torres Dani meg Péli Barna. A Torres Pali meg a Péli Sárga. Mi van? Az eltitkolt ikertestvérek. Aha. Kedves tisztelt nagy érdemű, köszönjük szépen azt a 2 darab lájkot, amit nyomtatok a honlapunkon. Szeretnénk most akkor beprezentálni ezt az új dalt, amiről beszéltem. Júlcsám, nagyon szeretlek. Papa gyuban a gyugod, a bajul a borics. Papa gyuban a gyugod, a bajul a borics. Papa gyuban a gyugod, a bajul a borics. Szeretlek. Papa gyuban a gyugod, a bajul a borics. Hát vagyok a rakapi, bár pedig nagyon, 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 nagyon szeretlek. És itt van a vége. Köszönjük szépen! Szóval ez volt az a... Sajnálom, a menedzserünk megtiltotta, hogy többet játszunk, úgyhogy sziasztok! A magyar Mozart! Valóban! Tényleg? Mit szeretnél a születésnapodra? Egy aranymercedest, gyémárkiszőbbel, és... Atya úristen! Szia, apa! Távozz tőlem, sátán! Jól vagy, apa? Csak én vagyok az Rafael. Engem nem csapsz be, pokolfattya! Az én fiam tegnap még nem így nézett ki! Démoni erőddel nem tudsz engem megigézni! A halattomos pillantásaid lepattannak az igazság palástjáról, melyet a szent test hord! Na, erics! Penge volt. Örülök az előadásnak, de most már igazán lehiggadhatnál. Ide figyelj, Lucifer! Ez a pub isteni bója! Halleluja! Nem edhetsz foltott köveim bűnös lépteiddel. Apa, állj már le, ne csinálj mind a kettőnkből hűnét. Igen? Akkor áruld el, hogy mit keresel a pubban? Megláttam a kocsinkat, és gondoltam, megmutatom neked az új imidzsemet. Na, cici. Jól hazudsz, Luci. Igazán jól. Apa, nem árt. Tényleg nem emlékszel, hogy mit beszéltünk nektek? Hogy segítesz a kerti munkában? Azon kívül. Hogy lemosod a kocsibat? A kettő között. Hogy fodrászhoz mész? Bingo, apa! Most már émlik? Jézusom! És mióta csinálnak a fodrászok
férfiakból nőket. Jogos a kérdés. Ha nem mondja, hogy fia, a végén még elkértem volna a telefonszámát. Hello, Karasz. Újság épp a heggesztő biztosban. Minden rendben, öcskös. Evétem a merev acélrudakat, heggeztek kályhákat, vaskos csöveket. Hát szóval meg attól, hogy különlegesen nézek ki, még fiú maradtam, Karasz, nyugi. Ez az izé nem fáj? Apa, elég volt. Igazán? Elég volt? Kérlek, tegnap még volt egy fiam, erre jött ez az izé. Van benne valami, Rafi? A fejed kész horror? Na figyúszatok. Ez csak az emo stílus. Mi emo stílus? Az emo stílus, Karasz. Értitek? A suliban egy rakásrác néz ki. Most ez a menő. Tudjátok, így fejezzük ki, hogy mi másképpen gondolkodunk. Aha! Szóval ezzel azt akarjátok jelezni, hogy a sátán egy férfi bőrbe bújt nő, és osztályonként vagytok vagy öten, ha jól számom, az egész gimiben lehettek vagy százan, akkor ebben mi a különleges? Megint jogos a kérdés. Jaj, apa, sose fogsz megérteni. Igazán? Tegnap még pontosan értettelek. Farmerban voltál, pólóban, és konkrétan tudtam, hogy férfi vagy. Tudod mit? Nem fogok neked magyarázkodni azért, aki vagyok. Pedig most igazán el kell egy-két megnyugtató szó, mert akár egy szó rád nézek, 2 éve törekszem. 4 óra múlva mehetünk a temetésemre. Jaj, apa, hagyd már ezt. Hát, nincs mese, Zolikám. Nőnapon még egy csokor rózsa a Family-ben. Mitten? Maradj csendben! Fogalmat sincs arról, milyen érzés, amikor az ember odaadással felneveli a fiát, aztán megáll mellett egy idegen nő, és azt mondja, hogy ő az. Szia! Volna kedved felszaladni egy kólára? Jó, hogy akár 2-re is. Ilyen nincs. Milyen világot élünk? Ja. A nőnek a nő kell! Jaj, hagyjál már, Karesz! Köszi, hogy segítettél. Nincs mit. Legalább ők is tanultak egy kis leckét. Na, gyere! Tényleg, egyébként mit kérsz a születésnapodra? Ezek után? Szilót az asszony mellébe! És Rafiból üszt ki, léci, Lucit. Ámen. Ámen. Család fontos, de kell ide valami még. Na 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 na. Hisz ha repülni vágysz, kevés a végtelen ég. Na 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 na. De barátokkal a rossz is jó, a nehéz könnyebb s megoldható. Miattuk egy szimpla nap is jó. De legszebb dolog az, hogy jó, úgy élsz, otthon szeretet vár. És hidd el, ha őszinte, cserébe semmit nem kér. Semmi nincs, mi ennél többet ér. Barátokkal a rossz is jó, a nehéz könnyebb s megoldható. Miattuk egy szimpla nap is jó. Velük nincs határ, s a föld az ég, a csúnya pedig szép.